Ismételten tisztelettel köszöntök mindenkit innen a Hungaroringről, az 5. Total Car Track Day-ről, amelyiknek a délutáni programjában a 2-es csoport autóit láthatják a képen, akik felsorakoztak már a délután 3 órás, számukra kereken 3 órakor kezdődő újabb 25 perces etapra. A Total Car Track Day keretében ugyanis a 4 csoportra osztott résztvevők egyenként 25 perces etapokban teljesítik a Hungaroring a köreiket, és erre a nap folyamán 4-szer kerülhet sor. A mostani alkalommal egy Honda Civic VTI-be szereltünk belső kamerát, amelyiknek a képét hamarosan láthatják, mégpedig egy olyan Honda Civic VTI-be, amelyikben ugye minimális módosítások kerültek, de sokkal nem erősebb, sokkal nem másabb, mint ahogy a gyárban kigördült, és az nem ma volt, hanem a közel 20 esztendővel ezelőtt, ugyanis ez egy 6. generációs Civic lesz, illetve maga az autó az már most is az, meg egy jó ideje már az is, amelyikben a belső kamera beszerelésre került, az élő belső kamera beszerelésre került, és a gazdájának korábbi Track Day-es, illetve egyéb autós eseményeken, különböző slalom és egyéb versenyeken nyújtott teljesítménye alapján került kiválasztásra, hogy hozzá tesszük be a kamerát. Én úgy gondolom, hogy az amatőr, és a szó jó értelmében vett amatőr autósok közül egy igen jó autózást lehet majd látni az elkövetkezendő 25 percben. A képen pedig most azt látjuk, hogy az autókat bizonyos időközönként indítják, ez azért van, hogy a pályán legyen köztük megfelelő távolság, persze így is utolérik egymást, de azért így mégiscsak jobb a követési távolság. Az autók most, akik még a rajtra várakoznak, a Box utcában vannak, egészen pontosan a sajtóépület előtt, tehát hogyha belső kamerából jobbra fölnézünk majd, akkor ott lesz a céldobogó, persze nem sokat látunk belőle. Ott van tehát az a hely, ahol az eredményhirdetés van a különböző versenyeken. A Box utcán végig mennek az autóval, utána ki a célegyenesre, a célegyenes végére, majd ezt természetesen végig közvetíteni fogjuk. Így van, és a két oszlopban felsorakozott versenyautók közül a jobb belső pozícióból most ebben a pillanatban indult el Péter a Honda Civic VTI-vel, és a Box utcában ugye itt is szigorú szabályok vannak, be kell tartani a Box utcai sebességkorlátozást. A sebességkorlátozás feloldására csak a Box utca kijáratánál egészen pontosan most kerül sor, és innen lehet a pályanap keretein belül a Track Day-en sebességkorlátozás nélkül autózni, de ez igazából hangsúlyozni kell, hogy ez nem verseny, hanem egy olyan családi és baráti nap, ahol mindenki jól érezheti magát az autózás mellett. A gyerekeket is különböző programokkal várják a totálkáros srácok. Nagyon keményen dolgoztak azért, hogy ez a nap létrejöhessen. Miközben a belső kamerás képen már az látható, hogy a 2-es kanyar felé közelít a Honda. Ez volt az a bizonyos hely a pályán, ahol annak idején Nigel Mansell elhagyta a kerékcsavarját, és ez az a rész, ahol Felipe Massát is fejbe találta a rugó. Itt jobb oldalon lehetett látni egy szaggatott részt, az a pályából levágott kanyar. Ezt ugye 1988-89 között vágták le. Ezen a hosszú egyenesen mennek fölfelé, utána van az a bal kanyar, ahol szegény Massa szembe becsapódott a falba. Így van, itt tőlünk jobbra, a belső kameraképétől jobbra volt az a megnagyobbított bukótér, ami már akkor is jó szolgálatot tett, és a Hungaroring egyébként ezeknek is köszönhetően tartozik az egyik legbiztonságosabb pályák közé, miközben a Hondával már az első körnek a felét szinte teljesítették is, még a csoport vége az a Box utcából most rajtol, most indulnak el. A csoportbeosztásnál figyelembe vették a totálkáros srácok az autók teljesítményét, a résztvevők által korábban futott időket, az általuk úgymond korábban nyújtott teljesítményt, hogy nagyjából egyforma a csoportok beosztásába, a csoportokban nagyjából egyforma köridővel rendelkezők kerüljenek, ezzel ugyanis az egyik legveszélyesebb szituáció az előzés kerülhető el, ami a pályanapoknak semmi esetben sem a célja, hogy a résztvevők egymással úgymond versenyezzenek, hanem az a cél, hogy autózzanak,
jól érezzék magukat, és kipróbálják azt, hogy milyen az, amikor nem kell feltétlenül szembejövőre számítani, illetve nem járdaszegély van az út mentén, hanem szabad bukótér, és ha netán becsúszik egy hiba, akkor azt büntetlenül meg lehet úszni. És gyakorlatilag már majdnem teljesítettünk egy kört is, a jobb oldalon ez a szaggatott vonal már a Box utca kijáratot jelzi, de mi most nem megyünk ki, hanem megyünk vissza a célegyenesbe, a visszafordító kanyarban. A célegyenes végén egyébként DTM futamon is nagyon jól látható volt, hogy mennyire hullámos a pálya, a DTM autók egészen remektek a féktávon. Ugye most megyünk végig a célegyenesen, és majd ezt követően jön az átépített rész. Ugye a célegyenes hosszabb, mint eredetileg volt 1986-ban, amikor a pályát átadták. Azért is hosszabbították meg, hogy előzési pontokat tudjanak létrehozni a pályán. Így aztán az első kanyar sem egy kanyar, hanem tulajdonképpen kettő. Ugye most voltunk az elsőben, és ez a második. Ez volt az, ahol például a túrakocsiknál is kiterelik egymást a pályáról a rajtot követően a versenyzők. Majd jön egy... Most vannak hivatalosan a kettes kanyarban, ugye az elején a visszafordítóból egy A és egy B kanyart csináltak. És akkor megyünk megint föl a dombra, majd aztán azt követően jön ismételten az a bizonyos bal kanyar, amit tulajdonképpen ebből a kamerálásból lehet látni, hogy nagyjából vakon teljesítenek a versenyzők, tehát úgy kanyarodnak itt be balra, hogy nem tudják, hogy mi van előttük, és nem is tudják pontosan, hogy hol van a kanyar, tehát nagyon jól kell ismerni a pályát ahhoz, hogy itt valóban be lehessen fordulni. Aztán jön egy kisebb parabolika, majd ezt követően jön az a bizonyos S sikán, ahol például annak idején Senna kirakta Nanninit. Egy nagyon szép ütközésnek köszönhetően, ez az a bizonyos S-kanyar, ott szemben lehet látni a vezetéstechnikai pályának az épületét, és akkor jövünk is lassan lefelé vissza a pálya második felére. De mielőtt elindulnánk lefelé, a pályának az egyik legélvezetesebb része ez a bal-jobb, és még egy ilyen egészen simának tűnő bal-kanyar kombinációja. Ez pedig egy igazán, az Alésiának nevezett kanyar egy igazán komoly bátorságpróba, itt ugyanis a kisebb teljesítményű autókkal igenis ott kell hagyni, nem szabad elvenni a gázt ahhoz, hogy jó időeredményt érjen el az ember, de belülről ez egészen más, egyáltalán nem könnyű ezt elhitetni magával az embernek, hogy igenis ott el fog férni, ha pedig nem, akkor van hova kicsúszni, de a jó időeredményhez bizony jó időeredmény eléréséhez bizony erre is szükség van, hogy az ember néha olyan dolgokat hitessen el, vagy hitessen el magával, illetve higgyen el, amik így első ránézésre nem biztos, hogy hihetőnek tűnnek, és ezen kívül még számos olyan pontja van a Hungaroringnek és minden versenypályának, amit meg kell tanulni, és egyszerűen tudni kell, hogy ez igenis úgy van, nem pedig ahogy az ember gondolja, látja, nézi, elképzeli, stb., hanem úgy, ahogy azt megmondja neki valaki, aki már sokkal-sokkal több kört ment, mint ő maga, mármint akinek tanítják, és ezeket mind alkalmazva, egymás után összefűzve lehet végül jó eredményt elérni. És ha már az előbb említettem, hogy Mansell ezen a ponton hagyta el a kerékcsavarját, akkor azt is arról is emlékezzünk meg, hogy 89-ben viszont ezen a ponton előzte meg Sennát. Ez volt az a bizonyos előzés, amikor utolértek egy lekörözendő autót, egészen pontosan itt, ezen a ponton, és Senna egy pillanatra beragadt mögé, Mansell pedig mind a kettőjük mellett elugrott. Ez azon a Hungaroringen, ahol állítólag nehéz előzni, egy hatalmas nagy bravúr volt, és Mansell akkor a 12. rajthelyről ugrott fel az érre, nyilván nem ezzel az egy előzéssel. Szerencsére nem csak a Forma 1 létezik, vagy Formula 1 létezik, hanem mindenfajta más versenyágok, más szakágak is, mint pályautós szakágak is tiszteletüket teszik a Hungaroringen, illetve ide jönnek edzeni, tesztelni, versenyezni. Ezért azok versenyei között is láthatóak olyanok, amik nem csak a klasszikus előzési pontokon cserélnek helyet a versenyzők, hanem akár itt ebben a kanyargós részben is, amire jó példa volt a múlt heti DTM futam, ahol egyrészt a német televíziósok olyan helyekre telepítették a kameráikat, ahol eddig még nem nagyon voltak kamerák, és nagyon jó kameraszögeket találtak. Másrészt nagyon jól lehetett látni, hogy a nagyon kiegyenlített DTM mezőny versenyzői olyan helyeken előztek a Hungaroringen, ahol még szinte soha senki más korábban,
és ők megmutatták, hogy igenis az 1100 kilós és igencsak terebélyes DTM-es autókkal ott is lehet előzni, ott is el lehet férni egymás mellett, nem feltétlenül kell beállni, vonatozni és azzal és lekövetni az elől haladót, hanem ott be lehet bújni, el lehet férni mellette. És ismét a belső kamerán a Honda Civic-kel együtt, mert ismét a célegyenesben egészen pontosan a célvonalon, most a rajtvonalon haladt át, azért, hogy a 25 perces etapból most már lassan, ha jól számolom, akkor ez a negyedik megkezdett körre lesz, amit megtegye. Hogyha 2:20 körüli időkkel számolunk, akkor most már lassan az időtáv feléhez közelítünk ezzel a 4 körrel. Az első kör az ugye ez egy lassabb felvezetőkor volt, ha pedig a 2:20-2:30 közötti időket vesszük alapul, akkor az azt jelenti, hogy igencsak a félidőhöz közelítünk. Ugyanis ezzel a Honda Civic-kel délelőtt már sikerült ma menni egy 2:20-as időt, 2:20 alá még nem sikerült benézni. És akkor megint megyünk fölfelé a dombon az autóval, a belső kamerás képen látjuk, és hamarosan utolérünk egy másik versenyzőt. Ugye ez nem verseny, de ettől függetlenül érdekes lesz, hogy hol, hogyan tud majd elmenni mellette, ha szabad így mondanom, a mi autónk. Ja, most vannak fönt a kis parabolikában, és aztán utána jön majd az S kanyar a sikán, de úgy tűnik, hogy ez egy ennél sokkal simább dolog lesz, külső éven szépen el is ment. És itt is ez a kikerülés, vagy hát nevezzük előzésnek is jó példa volt arra, hogy az a régebbi Civic valószínűleg teljesen utcai, úgymond setuppal, vagy hát utcai és gyári alkatrészekkel milyen szögben dőlt már ebben a jobb kanyarban balra, tehát milyen erők hatottak rá, és miközben a keményebb koni futóművelés ugyan E-betűs, tehát utcai közlekedésre is rehomologizált és alkalmasnak minősített, de igazából pontosan ilyen pályanapokra való slick, vagy hát semi-slick gumival mennyivel nagyobb kanyarsebességet lehet elérni, és milyen könnyedén meg lehetett kívülről előzni a belső íven sokkal lassabban, de sokkal nagyobb dőlésszöggel haladó autót. Ehhez persze hozzátartozik az is, hogy ez nem szigorúan véve előzés, tehát itt nem volt védekezés, támadás, itt nyilván a pilótáknak, az autók tulajdonosainak vigyázni kell, figyelni kell egymásra, és egy kicsit olyan, mint az autópálya, hogy majdnem annyit kell nézni hátrafelé, mint előre, hogy tudja az ember, hogy hol jönnek a többiek, és el tudja őket biztonságosan engedni. Itt jegyezném meg, hogy eddig nem is volt ebből semmi probléma, tehát mindenki nagyon szépen betartja a szabályokat. Így van, és például egy olyan pályán, amelyik egy kicsit hosszabb, mint a Hungaroring, tehát nem 4 km hosszú, hanem mondjuk legyen bő 20 km hosszú, konkrétan a Nürburgringre gondolok, ott azokon a napokon, amikor a 21 néhány eurós díjért fejébe meg lehet tenni egy kört, akkor, és amikor motorkerékpárok, turistabuszoktól kezdve önjelölt autóversenyzőkig mindenki fönt lehet a pályán, akkor bizony nagyon-nagyon oda kell figyelni arra, hogy ki hol van, honnan jön, hova érkezik. Ott a dombozati viszonyok is egészen mások, egészen beláthatatlan kanyarok, egyenesek és egyebek vannak azon a különleges pályán, nem véletlenül hívják zöld pokolnak. Ott tényleg csak annyi idézőjelben csak annyi a különbség, hogy talán szembe nem jönnek, de a 60-as korlátozásra, illetve bármire ott is, bármilyen korlátozásra ott is bármikor számítani lehet, ugyanis kicsúszások előfordulhatnak, és ott sokkal-sokkal közelebb van az acélkorlát a pályához, mint itt a Hungaroringen. Viszont most a kamerát is magában tudó Honda Civic, amelynek első szélvédője mögé került beépítésre a belső kamera, egy picit, mint hogyha lelassult volna. Én bízom benne, hogy csak a gumikat kell egy kicsit lehűteni, ugyanis a külső hőmérséklet is roppant meleg, és ahogy elnéztem, puha keverékű slickek. Mondta, hogy a puha keverékű gumiknak nem árt egy kis pihentetés, egy kis pihenőkör, amikor nem kapnak olyan terhelést, mint amikor igazából úgy félig, meddig élesbe megy az ember a ringen, és hamarosan remélhetőleg egy jobb tempóval sikerül majd újra
újra folytatni a körözgetést a 25 perceset abból meglevő, vagy hátralevő időben. Igen, és bármilyen furcsa is ez, még ezeknek az utcai, illetve félig meddig versenyautóknak is szükségük van a gumik hűtésére, és hát nem csak a gumikat kell hűteni ilyenkor, hanem a fékeket is, és minden egyéb alkatrészt az autón, ami fölmelegedhet, mert azért a 25 perc az elég hosszú idő, ha azt vesszük, akkor egyik-másik versenysorozatnak a futamai tartanak ennyi ideig, és azért ez koncentrációban is meglehetősen sok, tehát a pilótának sem árt, hogyha egy picit lazíthat. A belső kamerás képen éppen most jöttünk le azon az egyenesen, amit meghosszabbítottak néhány évvel ezelőtt, pont azért, hogy ebből is egy előzési pont legyen. Korábban ott egy kevésbé éles jobbkanyart vett a pálya, kicsit hamarabb, ebből lett egy hosszabb egyenes, most pedig fordulunk rá arra a pici egyenesre, ahonnan jobbra itt van a Box utca, de mi most még itt nem megyünk el, szépen elengedett a kolléga egy másik autót, ismételten egy gyorsabb autót, ebből is látszik, hogy abszolút figyelnek hátrafelé is a versenyzők, és már is itt vagyunk újra a célegyenesben. És ha mindenki az, akkor éles körrel folytatódik az élő közvetítés. Így van, ugyanis egy baráti társasághoz tartozó másik Honda Civic vezeti most úgymond a sort, hogyha ezt a kéttagú sort annak nevezni. Előttük pedig, ha jól látom, akkor egy mini cabrio van, de a 4 ajtós Honda Civic az ezzel kvázi egy idézőjeles versenyszimulációnak lehetnek most tanulni a nézők, de természetesen hangsúlyozva, hogy itt most nem versenyznek, nem elnézést, az nem egy mini volt, hanem az is egy 6. generációs Honda Civic. Tehát egy idézőjeles versenyszimulációt lehet látni, bár hozzáteszem, hogy a résztvevők nem versenyeznek, hanem csak a track day keretein belül biztonságosan autóznak. Tehát igazából küzdelemre nem lehet számítani, ilyenfajta izgalom nincs, de mégis azért bemutat valamit abból, hogy milyen az, amikor két résztvevő egymáshoz relatív közel és relatív egyforma teljesítménnyel teljesíti a kört. A versenyszimulációról egy Forma 1-es sztori jutott eszembe, és bocsánat Ivántól, hogy megint a Forma 1-et hozom. Néhány évvel ezelőtt a Force India csapata csinált egy versenyszimulációt, mint mindenki más az évad elén, azt hiszem, hogy talán Jerezben, és egyszer csak az autójuk lelassult, és elkezdett csiga tempóban haladni, miközben a többiek ugye mentek körülötte. És a csapat a Twitteren írta ki, hogy a versenyautójukkal semmi gond nincs, csak most éppen a biztonsági autó mögött halad. Tehát gyakorlatilag ezt is szimulálták, hogy mi történik akkor, hogyha hirtelen vissza kell venniük a tempót és lelassítani, nem melegszik-e túl az autó. És ilyenkor, amikor egy hasonló adottságokkal rendelkező másik autóval, másik autóssal akad össze az ember, akkor kell nagyon vigyázni, és a közúton, meg aztán főleg, hogy az a bizonyos lilaköd az ne jöjjön le a szeme elé, és ne legyen belőle valódi versengés, hanem csak tényleg egy jó ízű autózás. Mert itt is azért egy picit a ferdehátú 6. generációs Civic, amiben a kamera van, annak a teljesítménye, annak az autónak a körideje az jobb, mint az előtte haladó 4 ajtós változaté, így bizony könnyen utolérheti, illetve könnyebben utolérheti, nem kell hozzá olyan nagy erőfeszítés, de azért fontos az, hogy a biztonságra is odafigyeljenek a srácok, és nehogy egymásban vagy saját magukban, illetve az autóikban kárt okozzanak. Látszott, hogy az egyenesben nem tudta utolérni az előtte lévő autót, a célegyenes végén megpróbált jobbra bebújni, de aztán úgy döntött, hogy mégsem veszélyezteti egyikük autóját sem, hiszen nem biztos, hogy az előlevő észrevette volna, hogy itt előzési kísérlet zajlik. De most akkor egy picit vonatoznak a fiúk, de előbb-utóbb nyilván el fogják engedni egymást, hiszen ugye nem versenyeznek, és a gyorsabb az prioritást élvez. És időközben természetesen azért a depóban is zajlik az élet. Ott is folyamatos a nézelődés, a téblábolás, a bámészkodás, ugyanis olyan autókat lehet látni, olyan autók sorakoztak itt föl most ezen a mai
Total Car Track Day-en és itt a Hungaroringen, amiket nem lehet minden utcasarkon, minden bevásárlóközpont parkolójában látni, ezek a garázsok mélyén féltve őrzött kincsként töltik általában mindennapjaikat, de akkor sem biztos, hogy találkozik velük az ember, hogyha mindennapi használati eszközökről van szó, amikkel ugyanúgy lehet járni a munkahelyre, el lehet menni bevásárolni, vagy a családtagokat különböző helyről összeszedni. Akkor sem biztos, hogy összefut ezekkel az autókkal mindenki, ugyanis itt mindig ilyen kifejezetten koncentráltan lehet az érdekes autókat, mint amilyen például az a Citroën DS3 Racing látni, amelyiket ma az importőr hozott ide, és ez egy mattfekete autó aranyszínű matricázással. De térjünk vissza a belső kamerás képekhez, amiket élőben lehet látni. Talán most történik egyfajta kikerülő manőver a célegyenesre ráfordító kanyar előtti egyenesben. A 3 ajtós kikerülte a 4 ajtósat a Honda Civic közül. Közben pedig a depóban, mint ahogy említettem, zajlanak az események. Ott különböző BMW-ket lehet most éppen látni, amikben némelyiken Alpina felirat is található. Aztán, hogy ez a valóságban mennyire igaz, mennyire van ezekben Alpina alkatrész, az már egy másik dolog. De lassan, hogyha visszatérünk a belső kamerás felvételhez, a belső kamerás képhez, akkor elmondható, hogy hamarosan véget ér ez a 25 perces etap, amelyik 25 perc, belegondol az ember, hát jó, hát 25 perc alatt akár meg lehet tenni 60 km-es átlagsebességgel 25 km-t, autópályán 50 km-t meg lehet tenni pontosan ennyi idő alatt megengedett sebességgel, sőt még talán egy picit többet is, de igazán gyorsan csak akkor telik ez a 25 perc, hogyha az ember a Hungaroringen vagy hasonló versenypályán körözget, ugyanis akkor az adrenalin olyan szinten folyik a füléből képletesen szólva, hogy az idő múlását azt egyszerűen észre sem veszi. És nagyon érdekes volt végignézni azt, hogy ki hogyan készült erre a mai Track Day-re. Vannak, akik idejöttek az utcai autóval és fölmentek a pályára egész egyszerűen azért, hogy élvezzék az autózást, és teljesen igazuk is van. De vannak olyanok, akik kicsit komolyabban vették és komolyabban készültek, voltak, akik tartalék abroncsokat hoztak magukkal, de olyanok is, akik egészen komoly tartalék felszerelés halmot hoztak el ide a Hungaroringre, tehát ha bármi gond van az autóval, tudják őket javítani. Belső kamerás felvételen most vagyunk a lefelé jövő egyenesen, hogyha jól látom, így van, ez az a bizonyos meghosszabbított egyenes, amiről az előbb beszéltünk. Így van, és már a 12-es kanyarban is túl van a Honda, és azok jártak jól egyébként, akik hoztak magukkal különböző alkatrészeket, ugyanis, mint hogy ezt a délelőtt folyamán már elmondtam, egy ilyen pályanap nagyon-nagyon tudja amortizálni az autót, és itt most ezt nem rossz értelemben használtam a kifejezést, hanem egyszerűen nagyságrendi az a különbség, amivel jobban fogy és kopik például a fék, de ugyanez elmondható a szilendblokkokról is, tehát jóval nagyobb igénybevételt jelent egy autónak egy pályanapon való autózás, mint a közúton megtenni akár több ezer kilométert is. Ugyanis egy ilyen pályán, egy versenypályán nem érzi az ember a sebességet, nem veszi észre, ugyanis arra nincs idő, hogy a kilométerórát bámulja folyamatosan, nem veszi észre, hogy abszolút értékben milyen sebességgel halad, a célegyenes végén a 160-170 az gyakorlatilag egy 150-160 lóerős autóval is könnyedén elérhető sebesség, ha pedig valamivel erősebb autóval jön ide valaki, akkor még akár ennél nagyobb tempóról is kell féktávot venni, és ez bizony 5-6-8-10 alkalommal egymás után folyamatosan megtéve, ez jelentős kopást tud okozni, tehát pályanapra csak olyan autóval érdemes kilátogatni,
amelyik nagyon-nagyon jól fel van készítve, olyannal, hogy még hát ebbe a fékbetétben még van 1000 vagy 500 kilométer, azzal már bizony nem érdemes próbálkozni, mert az akár egy etap, egy menet alatt is könnyedén elfogyhat, és ide gyakorlatilag úgy érdemes jönni, hogyha az ember komolyan gondolja, hogy mindenből új van benne. Tehát ezt is figyelembe kell venni annak, aki egy pályanapon részt kíván venni, de igazából ezek mind olyan alkatrészek, amelyeknek a cseréje az a biztonságos közúti közlekedés szempontjából is nagyon fontos, tehát mind a gumi, mind a guminyomás, mind a fékbetét, rengéscsillapító, hogy messzebbre ne menjünk, ezek mind olyanok, aminek mindig megfelelő állapotúnak kell lenni, viszont ha olyan, tehát kiváló műszaki állapotú, amivel egy műszaki vizsgára is bármikor odaállna az ember, akkor el lehet jönni vele a pályanapra is. És 15 óra 24 perc van, ami azt jelenti, hogy a 25 perces etap az gyakorlatilag pillanatokon belül véget ér, tehát elvileg ez meg még talán egy kör van a mezőnyünk számára, hogy aztán utána jöjjön a következő csapat, ugye 4 csoportra vannak osztva az autók, ez a körülbelül, ha jól emlékszem, 100 autó, tehát őket 4 csoportra osztották teljesítmény szerint, hogy azért nagyon nagy különbségek ne legyenek csoportokon belül. Így is azért látjuk, hogy bőven van utolérés, előzés, hiszen az, hogy mit tud az autó, az egy dolog, de az is nagyon fontos, hogy mit tud maga a sofőr, mit mer megtenni az autóval, és itt még csak nem is a végsebességre gondolok, mert egyenesen bárki képes gyorsan menni egy autóval, de a kanyarokat megérezni, a kanyar íveket, a kanyar csúcspontokat, mi az a pont, ahol már rá lehet lépni a gázra, na ahhoz kell egy kis tehetség. És hogy a belső felvételen is látható volt, lengett a kockázászló, tehát ez azt jelenti, hogy ez az etap a második, vagy a 2-es számú csoportnak a délutáni 15 órás etap véget ért. Még egy hűtő levezető kör van hátra, ez is nagyon fontos, hogy meglegyen ugyanis mint a féktárcsákat, fékeket, és a motornak is, a váltónak is, kormányszervónak is egy ilyen lassabb tempójú levezetés az bizony jót tesz, és ugyanis hogyha hirtelen most megállnának a résztvevők és leállítanák az autójukat, az nem csak a turbós autóknak jelentene egy idézőjelben halálközeli élményt, hanem minden autónak. Tehát érdemes erre is gondolni, hogy az autó az egy olyan nyugodt állapotban érjen vissza a depóba, hogy ott már tényleg le lehessen állítani, és ne kelljen majd árva helyzetben még befögtetni. És hát nagyon meleg van itt a Hungaroringen, tehát az aszfalt, a beton sugározza vissza a hőt, úgyhogy néztük itt az előbb a depóban, az autók sok keresik az árnyékot, ha lehet akkor úgy megállni, hogy egy kicsit árnyékba tudják tenni az autót, hogy ez is segítse azt, hogy minél előbb visszahűljön természetes hőmérsékletre a vas. Közben mi már látjuk itt a fenti kameraképből azt, hogy a következő csoport is elkezdett készülődni. Most fordulnak ki a depóból a Box utcába, tehát most kerülik meg a toronyépületet gyakorlatilag. Ők is felsorakoznak majd a Box utcában, megvárják természetesen, amíg a mostani csoport, az amelyikben például a mi belső kameránk is van, lejön a pályáról, és amikor a pálya teljesen tiszta és üres, akkor indulhat majd a következő csapat. Mi pedig innen a stúdióból követtük figyelemmel, illetve kísértük figyelemmel a 2-es csapatnak a mozgását, a pályán történő mozgását külső és belső kamerával egyaránt, most pedig hamarosan majd a depóból folytatjuk, hogy a résztvevők, illetve az ide kilátogatók is elárulják nekünk, illetve önöknek, a totalcard.hu, illetve az index.hu nézőinek, hogy miért is jöttek ide, illetve mi az, amit jónak, rossznak találnak ebben a napban. Hamarosan tehát folytatjuk.